Ezért az emberek a szavazták, így született az a forradalmi hangulatú zsoport is, amelyet már akkor is
Yeah.
Oly sokáig fejlettünk, úgy, hogy volt, és nem is mindig az ország. Valahány tudhassuk meg, hogy senki nem sincs semmi köze hozzám. Fölhoznám, fölrendelem magam. Létesítve gyorsan is egyszerre. Létesítve gyorsan is egyszerre, mint a világ, hogy várhatunk is, hogy előre tölt jelenségünket. Független magyar kormányra, Hogy mindig új fény, új dal, új világ.
volt itt mindig, aki bátran szólt, mindig voltak nagyot álmodók, a nincsből is várat építők, az el nem csüggedők. Hány nagy gondolat is mennyi szív, ami századok múltán is tenni hív, most is új erőt ad és lelkesít, hogy nagyjá légy megint, bár csak értenénk a múlt intő szavát. Az égre vésett jelzést, mi csak szívünk lát. Jöhet bármit, te mindig tudsz, hogy áldott itt te föl. Mindig új tavasz vár és jót remél, hogy fele az, hogy én. Nem a gyűlölet, a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább, hogy szebb napokban is mindig lásd mások fájdalmát. Bár csak értenénk a múlt intő szavát, az égre vésett jelzést, csak szívünk lát. Jöhet bármit, de mindig tudsz, hogy áldott itt te föl. Kérhetetik és versmondó volt.
Éjje haza! Itt az idő, most, vagy soha. Tabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válaszatok. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáig, kit szabadon éltek, haltak, szolgálatban nem nyílhattak. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai vitang ember, ki most ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesítik a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol síreink domborolnak, unokáink leborulnak, s áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Én is szólt, hogy én beszédet kéne, hogy tartsak. Akkor bementem a hetedik tésekhez, és megkértem, hogy segítsenek nekem. És megkérdeztem tőlük, hogy mi minden jut eszükbe március 15-éről, és rengeteg minden jutott eszükbe. Például az, hogy aznap esett az eső, és hogy egy kis eső nem tántoríthat el minket sem, és Petőféket sem a forradalomtól. Eszükbe jutott, hogy jön a tavasz. Eszükbe jutott az is, hogy aztán nagyon gyászos lett a vége, és vértanú halált haltak hőseink. Eszükbe jutott az is, hogy a Pilvax kávéházban megírta Petőfi a nemzeti dalt, amit itt el is szavaltak nekünk. Rengeteg minden, és szerintem, hogyha ti belegondoltak, akkor mindenki tudna mondani legalább 10 szót, ami eszébe jut erről az ünnepről. És szeretném, hogyha ezekre a szavakra gondolnátok, és mindenki otthon 15-én megünnepelni ezt a gyönyörű ünnepet, például azt, hogy itt és most magyar nyelven, magyarul ünnepelhetünk köszönhetően ezeknek az embereknek. Kérem szépen az osztályok képviselőit, hogy helyezzék el az emlékezés virágait a szobornál.